Tisztelettel köszöntelek Mandura tájékoztatónkon. A következő percekben információkat látsz egy nagyszerű lehetőségről, amely lázba hozta egész Európát, így a magyar embereket is, és fantasztikus ütemben fejlődik, pedig még csak alig pár hete érhető ez a lehetőség Magyarországon. A Mandura Corporate két a piacot meghatározó terméket forgalmaz. Egy 1 literes kiszerelésű gyümölcsitalt, amely a világ 4 szupergyümölcséből készül, és egy új generációs zsírégető kapszulát. Bármely termék megrendelésével lehet fogyasztóként vagy hálózatépítőként csatlakozni. Mint minden hasonló üzleti rendszerben, itt is a termékek forgalmából fizet jövedelmet a cég regisztrált munkatársainak. A Mandura Corporate egy amerikai cég, amely 2 évvel ezelőtt indult, és mára óriási sikereket ért el. Eddig csak az Egyesült Államokban volt elérhető a lehetőség, de a cégvezetés elérkezettnek látta az időt a piac bővítésre. Érdekesség, hogy az újonnan induló országok nem folyamatosan, hanem egyszerre kapcsolódnak be. Ez azt jelenti, hogy május hónapban egyszerre indul 29 ország, és elérhetővé válnak a Mandura termékek és az üzleti lehetőség. Addig a cég az óriási érdeklődés miatt előregisztrációra adott lehetőséget, így kötelezettséges kockázatmentesen tud regisztrálni bárki, és elkezdheti az ajánlói munkát. Így amikor indul a rendszer, már egy meglévő csapattal azonnali jövedelmeket birtokolhat, ami ugye mindenképpen előny. Attól függően, hogy havonta mennyi terméket rendelsz a cégtől, egyre olcsóbb a termék, és egyre növekvő a jutalék. Az átlagosan elfogadott leggyakrabban kért mennyiség a 4 flakon, de természetesen ez lehet később kevesebb, vagy több is attól függően, hogy csak fogyasztóként vagy hálózatépítőként szeretnél részt venni ebben a lehetőségben. A regisztrációkor beállítunk egy úgynevezett autósippet, amely alapján a cég minden hónapban kiszállítja a beállított mennyiséget a megadott címre automatikusan. Így nem kell havonta az újrarendeléssel sem bajlódni. Természetesen ez bármikor változtatható és bármennyi termék rendelhető igény szerint. Amikor már jutalék képződik, és ez nagyon hamar megtörténik, ebből is lehet fizetni a termékek árát, tehát a jutalékunkat vagy egy részét le is lehet vásárolni. Fontos megjegyezni, hogy minden egyes Mandura ital vásárlásával tudsz segíteni éhező gyermekeken. Hiszen a Mandura Corporate minden egyes Mandura ital megvásárlása után egy étkezést biztosít éhező gyermekek részére a világban. Én úgy gondolom, hogy a cég részéről ez mindenféleképpen egy humánus jó cselekedet, amelyet bárki szívesen szolgál. A Mandura a világon egyedülálló módon egy úgynevezett lineáris, azaz egyvonalú marketinget alkalmaz. Ez azt jelenti, hogy a regisztráló tagok időrendben, egymást követve, egymás alá kerülnek, függetlenül attól, hogy ki volt az ajánló. Így nem csoportok, hanem generációk jönnek létre az ajánlások révén. A regisztráció után te is fogod látni a háttérirodádban, hogy kik a mögötted csatlakozók, hányan vannak és mekkora forgalmat generálnak. Ebből a létrejövő forgalomból, függetlenül attól, hogy nem általad regisztráltak, a regisztrált fogyasztók, illetve a hálózatépítők forgalmából te is részesedsz. Legyen az bármely országból származó forgalom. Ez az úgynevezett team volumen, azaz csapatbónusz, de erről még lesz szó. A group volumen bónusz a saját ajánlói munkád, hálózatépítő tevékenységed által létrejövő csoportodból származó forgalom alapú jutaléktípus. Attól függően, hogyan startolsz, illetve havonta hány terméket vásárolsz, meghatározhatod, hogy hány generációból és mekkora mennyiségű jutalékot szeretnél a saját csoportod vásárlásaiból. Nézzünk erre egy példát. Ez a táblázat azt mutatja, mekkora jutalékot képződhet, ha csak 5 személyesen regisztrált munkatársal számolsz, és ők is csak 5 munkatársat hoznak be a csapatodba. Úgy gondolom, a számok magukért beszélnek. A saját csoportforgalom, azaz group volumen növekedésével lehet minősülni az úgynevezett rangokra. A Manduránál 20 elérhető rang van. A saját csoportodba mindazok beletartoznak, akiket az indulásod után te magad vagy a csoporttagjaid regisztráltak. A teljes csoportforgalom és a személyes vásárlásod határozza meg a bevételeidet és az előrehaladásodat, ezért nem mindegy, hányan vannak a csoportban és havonta hány terméket fogyasztanak. Természetesen itt is érvényesül a személyes példamutatás.
Ha több terméket fogyasztasz, akkor nagyobb mélységű csoportból kaphatsz jutalékot. Ennek köszönhetően gyorsabban és több bevételed lehet más jutaléktípusokból is. A Team Volumen bónusz a mögötted regisztrálók forgalmából keletkezik, bárhonnan és bárki által történik is a regisztráció. A Mandura Corporate a mögötted lévő forgalom 20%-át 1-1 százalék formájában szétosztja a megszerzett rangok tulajdonosai között. Minél magasabb a csoportforgalmad, annál nagyobb szintre kerülsz, és annál több szinten kaphatod meg ezt a jutaléktípust. Ez egy valódi passzív jövedelem. A jutalékokat a ProPay internetes rendszerén keresztül heti, kétheti, havi rendszerességgel utalja a Mandura Corporate a részedre, ahogy ezt te kéred. Ez a kifizetési rendszer bevált, biztonságos és gyors. Amerikában az MLM cégek többsége ezt használja. A háttér irodádban rendelhető dombornyomott Euro Mastercard bankkártyával a jutalékod bármikor felvehető, illetve ugyanúgy használható, mint a magyarországi bankok hasonló kártyái. A bankkártya 2-4 hét alatt készül el, és postán küldik meg a számodra. A Mandura olyan lehetőségeket biztosít tagjai számára, hogy bárki által elérhetővé és szimpatikussá teszi ezt a lehetőséget. Nem kell terméket eladni, személyesen értékesíteni, hiszen fogyasztói és nem kereskedelmi hálózatot építünk. Nem kell vállalkozónak lenni a jutalékfelvételhez, hiszen magánszemélyként külföldről származó jövedelemként is felvehetjük a jutalékot. Igényed szerint jutalékaidat hetente, 2 hetente vagy havonta utalja a kártyádra a cég. Online és offline is végezhető a tevékenység, így bárki számára elérhető a lehetőség. A Mandura a regisztrációkor azonnal rendelkezésre bocsájt tagjainak egy angol nyelvű weboldalt, ahol a regisztrációk is egyszerűen elvégezhetők, de saját csoporttagjainknak magyar nyelvű weboldalakat is rendelkezésre bocsájtunk, oktatási anyagokkal, videókkal és egyéb segédanyagokkal, hogy minden segítséget megadjunk a profi és gyors munkához. Amennyiben szeretnél csapatunkhoz tartozni, akkor alul a regisztráló gombra kattintva el tudod végezni a regisztrációt. A mellette található linkre kattintva a regisztrációs segédletet töltheted le, amely végigvezet a regisztráció folyamatán magyarul. Ha szeretnél további segítséget a regisztrációhoz, akkor pedig töltsd ki a lejjebb található űrlapot, és küldd el az ajánlód részére egy kattintással. Ekkor az ajánlód elvégzi a regisztrációt, amelyről tájékoztató e-mailt is kapsz. Remélem sikerült felkelteni az érdeklődésedet, és nem hagyod ki ezt a kiváló lehetőséget. Tisztelettel várunk csapatunkba. A Mandura köszöni figyelmedet!